Sziasztok gyerekek! Egy fiatal lánytól kaptam levelet, aki most érettségizett, vagy nemrég érettségizett nyáron, és megírta, hogy milyen élmény neki most visszagondolni a régi gimnáziumára, mennyi fájdalom és sérelem érte, mennyit küzdött a tanárnő elismeréséért, és hát ő mégis más kegyelteket és kedvenceket részesített előnyben, ők voltak a preferenciái, nekik mindent szabad volt, ő pedig hiába küzdött, hiába szeretett volna megfelelni a tanárnő elvárásainak, neki nem sikerült. És hogy milyen erős benne a vágy, hogy ő most a főiskolán diplomát szerezzen, és hogy ő ott kibontakozzon, és utána az elért eredményei birtokában emelt fővel visszamenjen a gimnáziumába, és ott a volt osztálytársaknak és a tanárnőjének hát büszkén megmutassa, hogy lám, mire vagyok képes, ti nem ismertetek el, nem ismertetek föl, és lám, én most ennyit teljesítettem. És rögtön az jutott eszembe, hogy Dombi Feri bácsival egyszer az imakörben beszélgettünk, és ugye azt mondta, hogy ha komolyan vesszük az isteni gondviselést, és hogy Isten a hajunk szálát is számon tartja, akkor bármi történik velünk, akkor csak azt kérdezhetjük, hogy miért jó ez nekem. És ugye elmeséltem ennek a fiatal lánynak, hogy egyszer a televízióban láttam egy műsort a Morvai nevezetű Kazán királyról, aki egy borsodi megyében él, és arról lett híres, hogy kazánokat gyárt, üzletember, dúsgazdag lett, és a vagyonából saját pénzén próbálta Petőfi Sándor csontjait Oroszországban, Barguzinban felkutatni. És kérdezte a riporternő, hogy hogyan lett ugye hétköznapi emberből ilyen híresség vagy vagyonos ember, mi vitte őt előre a fölemelkedés útján, és elmesélt egy érdekes történetet, hogy annak idején a falujukban, most már nem jut eszembe a neve annak a falunak, a falujukban az egyik legszegényebb család volt az övék, és hát elég nehéz anyagi helyzetben voltak, és búcsú volt a faluban, ő szépen kiöltözött, fölvette az öltönyét, de fehér inget húzott és nyakkendőt kötött, és az egyik szép lányhoz odament, illetőleg az édesanyjához, és hát engedélyt kért, hogy táncoljon vele, mert vidéken ez így szokás, hogy a szülőkkel mennek a lányok búcsúba, és ott el kell kérni őket, hogy táncolhasson velük a fiatalember, az udvarló jelölt. Na, a lány édesanyja megvetően és pökhendien és félváról odavetette, hogy ilyen kódissal nem táncolhat a lányom. És ugye a Morvaiban ez hát vérig sértő és megalázó gesztus, ugye azt váltotta ki, hogy megszólalt benne a becsvágy, hogy igen, ti lenéztek engem, kódisnak néztek, hát akkor majd megmutatom, hogy én nem vagyok igazából kódis. Na most el lehetne itt lamentálni azon, hogy mennyire fontos az anyagi gazdagság, meg mennyire függünk másoktól, ami nekik akarunk bizonyítani, de most nem erre a vonalra akarom rávinni a gondolatmenetünket, hanem azt akarom megmutatni, hogy a látszólagos csapás az nagyon sokszor utólag a javunkra válhat. Az, hogy valaki megbánt minket, vagy megsért, vagy elhagy, vagy megaláz, vagy becsap minket, vagy hazudik nekünk,
az nagyon sokszor az életben később fontos tapasztalatok birtokává tesz minket, és olyan tapasztalatok birtokosává, amivel fölvértezettek vagyunk sokkal nagyobb problémák ellen, vagy éppen pont az hozza ki belőlünk, hogy egy nagyobb teljesítményre képesek leszünk, csupán csak becsvágyból, csupán csak azért, mert megsértettek minket. És hogyha föltételezzük azt, hogy hát rossz, hogyha bántanak minket, és jó, hogyha sikert elérünk, akkor lám, ugye a rosszból is származhat jó, és természetesen ugyanúgy a jóból is származhat rossz, hiszen ha valakiről túlzottan gondoskodnak, a széltől is óvják, akkor utána, amikor egyedül marad, akkor sokkal nehezebben állja meg a helyét az élet harcában. És hogyha a jó és a rossz ennyire egymástól függ, és egymással helyettesíthető és keverhető, akkor vajon van-e értelme annak, hogy mi a rosszat állandóan el akarjuk tolni magunktól, és a jót meg állandóan magunkhoz akarjuk vonni? Mennyire értelmetlen ez, és mennyire azt kell, hogy vezérelje minket, amit Jézus tanított, hogy legyetek tökéletesek, mint atyám tökéletes, ki felhozza napját jóra, rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak. Gondolkozzunk el ezen, gyerekek, és ha bármi történik veletek, bármilyen csapás, bármilyen fájdalom ér, akkor mindig azt kérdezd magadtól, miért jó ez nekem? A mennyei atyám tud róla, a hajam szálát is számon tartja, veréb nem eshet le a fáról az ő tudta nélkül. Tehát ha ami velem történt, azt ő biztos tudta, és nem akadályozta meg, és akkor ez nekem valamilyen szempontból jót kell, hogy jelentsen, legfeljebb még nem jöttem rá. Hát gyerekek, ez volt a mai témám, és most én is elgondolkozom, miért jó ez nekem. Sziasztok, hello!